illóolajok jótékony hatásai már évezredek óta ismeretesek, azonban azt már kevesebben tudják, hogy tisztítószereknek vagy éppen szaksemlegesítőszereknek is kiválóan alkalmasak. Kumkumát, te erről mindent tudsz, úgy hiszem. Melyek a legjobb baktériumölő illóolajok? Légúti megbetegedések esetén fontos az, hogy a környezetünk tiszta legyen, éppen ezért a természetet segítségül hívva az aromaterápián keresztül is tudunk erről gondoskodni, hiszen itt van nekünk a citromolaj. Csinálhatunk a citromolajjal egy nagyon egyszerű és nagyon jó kis tisztítószert, amivel tulajdonképpen a fa tárgyak kivételével szinte mindent végig takaríthatunk, sőt, még a mosogatóvízbe is beletehetjük. A takarítószert akkor ebbe fogjuk elkészíteni, hogy utána tudjuk majd a felületekre szórni. A citromolajat kitettük ide ebbe a kis üvegcsébe, kérlek, hogy szagold meg. Mennyire intenzív? Hű, meglehetősen. Igen. Ez igen. Ilyet ne csinálj vele, kérlek. Igen, tehát a citromolajat fogjuk beletenni egy kis alkoholba. Ebbe a mennyiségbe, ez körülbelül 250 ml lehet, ebbe a mennyiségbe kérlek egy fél evőkanálnyit képzelj oda. Azért van szükség az alkoholra, mert kell egy közvetítő anyag az olaj és a víz között, hogy összekeveredhessen, mert ugye az olaj nem keveredik a vízben. És most jön a citromolaj. Csepegtessél bele körülbelül 5 cseppnyi mennyiséget, annyi elég is lesz. Most pedig semmi más dolgunk nincsen, csak teszünk bele vizet. Jó. Csavard rá és rázd össze. Hát elkészült a takarítószerünk. Ennyi? Is. Ennyi volt az egész. Na, vegyük tovább. Most csináljunk akkor egy fürdőt. Ez például táj citromfű. Oké. Tehát legyen benne citromfű, tegyél bele rózsát, légy szíves. Akkor úgy érzed, nem elég jó most az érzelmi világunk. És a levendulából is szórjál bele egy kicsit, ez nyugtató, és szintén fertőtlenítő. A fürdőhöz elkészítjük még az olajat is. Nagyon finom, ilang-ilang olajat hoztam, ami a kedvünkre is nagyon jó hatással lesz. Jó erőteljes. Itt van. Igen. Kérlek, bontsd ki és nézd meg, hogy tetszik. Ez nagyon erőteljes kunkuma. Igen, ebből csak pár cseppet szabad, igen, jó. mindenféleképpen. Mondjuk meg afrodiziákumként is nagyon hatékonyan működik. Szeretnénk, hogy ezt az illóolajat egy bázisolajjal összekeverjük. Ez a bázisolaj jelen esetben otthon lehet akár olívaolaj, az nagyon jól táplálja a bőrt. Méz, az is kell. Úgyhogy... Mennyi? Hát egy jó nagy kanállal biztos. A víz hőmérsékleten legyen nagyon kellemes meleg, amit bírunk, de ne túl forró, mert akkor az olajak is hamar párolognak. Ez a fürdővízbe készült kis eszencia szerintem remek dörzsanyag is a bőrünkre. Igen, vagy legalábbis azt is lehet csinálni, hogyha ezt a mézes keveréket felteszed a bőrödre, akkor, és beülsz vele így a kádba, átdörzsölöd vele a bőrödet, ez szépen át is radíroz, illetve a méznek a gyógyhatásai révén nagyon finom, puha, hidratált lesz a bőröd. Készítsünk el egy testápoló olajat, Vanda. Készítsünk. Ehhez szintén olívaolajat fogunk használni, vagy hogyha van rá lehetőségünk, akkor egy fantasztikusan jó olaj, bázisolaj, az édes mandula, én nagyon imádom, és azt arcra is lehet kenni, és testre is. Problémás bőrre is, mindenre? Igen, az édes mandulaolajat, igen. Jó. Mit tegyünk az édes mandulaolajra? Tegyünk az édes mandulaolajra a szezonra való tekintettel egy kis grapefruit illóolajat. Vigyázzunk a citrusféle illóolajakkal, mert a bőr allergizálódhat tőle, ha túl nagy mennyiségben alkalmazzuk, tehát inkább csak... 4. Igen. És tegyünk bele még egy kis vetivert, amit mindjárt megtalálunk. Ott a vetiver, nagyon jó helyre nyúltál. Azt tudjuk, hogy mi a vetiver? A vetiver az egy nagyon jó kis bokros növényke. Azt a mindenit érdekes. Szinte ilyen mézes állagú. Na most ezt keverd össze. Jó. És ez remek testápoló lehet. Igen, tehát hogyha utána
átkened vele a fürdőzés után, átkened vele a testedet, akkor az nagyon jól fogja ápolni, hidratálni. Ezt akkor nyugodtan kenhetem Ezt nyugodtan kenheted a bőrödre, igen. De szép.